az a vers a víz fölött, mert ez a 10 művész kérte és felajánlotta, hogy a ma hozott versek szóljanak egy emberért, egy színház szerető emberért, aki tavaly előtt és minden évadban itt volt, szinte majdnem minden alkalommal. Most ha keresnék valahol itt az első sorban, ahol az előadás előtt beszélgetett a színészekkel, színésznőkkel, az ő kicsikéivel, vagy keresnék ott fönt, ahova félrehúzódott, hogy alkalomattán ki tudjon menni, elszívni a soron következő cigarettáját, vagy ott ülni a másik oldalon, hogy a jól ismert széles karmájuk alapjával ne zavarja a mögötte ülő nézőket, most nincs itt. Március 6-án eltávozott az élő során. Tisztelettel köszöntöm a hozzátartozóit, Dankó Ervint és ifjabb Dankó Ervint. Amikor beszéltem velük, azt mondták nekem, hogy nem gyászolunk, nem szomorkodunk, elbúcsúztattuk őt az Ótemplomban, most emlékezzünk rá úgy, amilyen volt. Megpróbálok ebben egy kicsit segíteni. Dankó Ervinné dr. Osztrowczky Irma pedagógus volt. Messzeken innen kezdte pályáját kicsi faluban, ide jutott Szarvasra és Magasra jutott, a óvónőképző intézet docenseként ment nyugdíjba. Közben szakcikkeket írt, és szakkönyvet is írt, amelyet ma is használnak még az óvónőképzős hallgatók, mert hogy az irodalomtanítás módszeréről szólt a kicsi gyerekeknek a számára, illetve az ő tanításukra. Sokat írt és sok mindent csinált a társadalmi életben, kitüntetések sorát kapta ezért. A színházzal, a színészettel valamikor a 80-as években találkozott, amikor az óvónőképző intézetben rábízták az óvónők színjátszás képzését, de inkább a szereplését. Először csak zárt körben az intézetben, később kilépett a Városi Művelődési Központ színpadára, amikor ugye tartottuk az ünnepségeket. Innen kezdődik a munkakapcsolatunk vele. Ő az óvónőképzéseket hozta, én a gimnazistákat. És attól kezdve egészen most, januárig munkakapcsolatban álltunk vele. A színház. Ez a színház itt épült, most ugyan nem lehet már rálátni, mert a karé eltakarja. Itt lakott szemben, és nyomon kísérte az építkezést. Kezdetben kétkedéssel, vajon fölépül-e? Örömmel látta, hogy fölépül. Aztán aggódott, hogy hogy fogjuk mi ezt a rengeteg ülést, széket megtölteni. Sokan nem hittünk benne, sokan nem hittek benne, és íme jött a Jókai Színház, Fekete Péter igazgatóval és hatalmas ötletekkel és a művészeivel. És íme most is sokan vannak, és szoktak sokkal többen is lenni. És ennek ő nagyon örült. Itt volt a próbákon, beszélgetett velük, itt volt az előadásokon, és a fesztivál darabok zsűriében, társadalmi zsűriében ő is benne volt, és részt vett a döntésekben. A színházon túl élete talán legnagyobb értékét hozta létre néhány évvel ezelőtt. A Körös Televízió pályázatát nyert-nyerve egy 8 részből álló DVD sorozatot készített Szarvas kultúrtörténetéről. Ma is láthatják, elő-elő veszik a Körös Televízióba, 10 év múlva is fogják nézni, mert maradandó értéket hozott létre. Élénk társadalmi ember volt, ahol megjelent
azonnal nyüzsgés támad körülöttem, mosoly, beszélgetés, nevetés. Ez volt ő, így emlékezzünk rá. A kábeltelevízió, hát majdhogy nem az utolsó pillanatokban egy hosszú interjút készített vele. Ebben végigmondja az életét, és most meg fogjuk őt idézni a hangjában. Kérem szépen a bejátszást. 6 éves koromban megtanultam, mi az, hogy ekkó szekér. Megtanultam azt, hogy ki Sota Irén. Azt is, hogy mi az, hogy Madár Színház. Ezt anyukámnak köszönhetem. Most pedig köszönöm Mótyan Gabinak azt a filmet, amit elkészített, és ebből egy részletet most lejátszok nektek. Többszöri találkozásunk után a következő gondolatok, szavak csengnek vissza a fülemben. Család, a sors keze, tettvágy, szabadságvágy és elvágyódás. Tartsanak velünk! Beszélgető társam Dankó Ervinné dr. Osztrolucki Irma, nyugalmazott főiskolai docens. A szórakozás, a színház. Mit szólsz ehhez a vízi színházhoz? Hát, sok mindent szólok. Sok mindent, amíg azt szerettem volna elmondani a hobbiaim között, ugye mindig nagyon-nagyon jelentős volt a zenehallgatás. A zenét nagyon szeretem. Mindegy, hogy mi szól, csak szóljon. De hát nyilvánvaló, hogy a komoly zenét azt nagyon szeretem, minden alkalmat, ahol, amit csak lehet, hogy kihasználtam mindig, hogy a hangversenyekre eljussak. Na és a színház nagyon jó volt már, amíg beszéltem az egyetemre, minden konzultáció alkalmával el tudtam jutni egy-egy színház előadásra, ennél fogva a legnagyobb darabokat, a legnagyobb színészeket láthattam annak idején. Tényleg, hát nem is tudom, mindent, Sodáikat, a Kréta Kalkázusi Kréta körbe, a Pergüntöt, a Bobiékkal, no, hát majdnem mindent. Ami csak, ami nagy darab ment, klasszikus nagy darab a színházban, azt majdnem mindent mindig megnéztem. Volt rá idő, majdnyi év alatt. Igen. Itthon, Szarvason is megragadtam mindig minden alkalmat arra, hogy előre, hogy művelődé, ne hagyjak egyetlen kulturális eseményt, alkalmat sem. Hát akkor még ugye fiatal jobban győztem. Jobban meg tudtam ezt tenni. Ma már nem tudok mindenhova eljutni, de ettől még mindig lelkiismert utalásom van. Annyi rendezvény van Szarvason, hogy ezt egy ember már nem is tudja végig, nem tud mindegyiken részt venni. De még, én ma már különösen nem, de még mindig bánt a lelkiismeret, ha kihagyok egy-egy hangversenyt, egy-egy kiállítás megnyitót. Igen. Na, de hát most ugye nagyon jó dolgom kerekedett, mert viccelődnek velem a szarvasiak, hogy Dankódénak színházat építettek, mert tényleg olyan közel van ez itt. Hát ez nagyon nagy dolog. Ez nagyon nagy dolog. Különösen ezek a versmondó estek, erről nem gondoltam, hogy ez menni fog. Magam is elcsodálkoztam, és nem csak én, nem sokan mások, hogy versalgatásra minden este ennyi embert becsalni, nem is kell csalni, hanem jönnek, igaz, hogy a nézők, hallgatók válogatnak a felajánlott költők között, a házigazdák között is, de nagyon-nagyon működik. A szarvasiak azonnal birtokukba vették ezt a hidat, itt annyira látszik, itt szombatonként, vasárnap, hétköznap is, reggeltől estig mennek a gyerekek, a családok, a fiatalok.
olyan forgalom van rajta, hogy szinte hihetetlen. Megállnak az emberek a versmondó este alkalmával és a hídon, és onnan nézik. Most az új, a desedik főpróbálypályán tömegesen nézik esténként. Sarusi Mihály, hun fohász, Istenem, Istenünk, örök egy Isten, egy öreg Isten, magyarok Istene, Úr, urak, ura, egek, mindenek ura, fű, fa, föld, nap, hold, csillag, víz, kő, hegy, sík, szél, tűz, folyó, tenger, mindenek Istene, boldog asszonyanyánk, asszonyunk, Szűz Máriánk, Szűz anyánk, segíts! Segéld meg néped, segítsd meg híved, magyar s nem magyar nemzeted, ha nem is legfőképpen, de legalább annyira, mint a többieket, minket, hun ivadékokat, ős magyarból, avarból, ótörökből, ugorból, tódból és olából, tokosból és bunyevácból, rácból, meg ruténból, horvátból, vendből, mi egyébből kivert, kikevert, egyetlen Kárpát karé lakta népünket. Sem 10, sem 9, sem 8, sem 7, sem 6, sem 5, sem 4, sem 3, sem 2, sem 1 elnyomót ne engedj a nyakunkba telepedni. Egy szem árulót ne engedj közénk férkőzni, egyetlen ördög fia se adhassa ki magát hamisságával becsapva bennünket. A legkülönbb hazánk fiának, Isten, segítsd a népet! Ez szanaszét vert, szanaszét szórt, szanaszét irdalt nemzetet, Bendegúz Attila, Csaba királyfi népét, Álmos Árpád népét, Szent István és Szent László népét, Hunyadi János és Mátyás király népét, Bocskai Betlen Rákóczi népét, Kossuth népét, 56 népét, Mindszenti és Márton Áron népét, a megszületése óta örökös harcra kényszerített, elkeseredett ellenállásba kergetett, ha kell, érted, a szent igazságért, szent Magyarországért, a szabad Magyarországért, világszabadságért, mindenért, mi szent, szent, szent vagy, Uram, ma is csatába szállni képes nemzeted. Segítsd meg, ó Uram, egy kicsi, hatalmas, gyönge, erős, letiportan is fejét emelgető, megtaposva is előbb-utóbb bátorságra kapó, magát sárba verten sem megalázó, megadó, megalázottságában elkövetett átkozódásából kitisztulva újra hittel hívő szegény, gazdag, édes, keserű, bitang, drága 15 milliónk. Isten, Istenünk, mi Urunk, hittel hozzád fordulunk. Szerető szívünk utánad eped, vágyakozó karunk feléd tárul, reménykedve rád tekint, kicsi magyar hon, magyar föld, mindahány Magyarország,
Hunnia, Hungária, Szittyaföld, Mária országa, Pannónia. 15, 14, 13 millió, ne tovább. Ne engedj tovább süllyedni, fogyni és apadni, romolni, elillanni, fölszívódni, eltűnni, a múlt ködébe más népbe veszni, ne, ne. Könyörgünk, segíts azzal, hogy erőt adsz az erőtlennek. A jövőt vállalni, hitves szeretni, családot, gyermeket, gyermekeket ápolni, vállalni a közösséget. Szülőfalut, szülőhazát, borzasztó szép, átkozottan gyönyörű Magyarországunkat, melynek határát ne engedd, hogy az alvilág ura szabja meg. Isten, ott fönn, a mennyben, bárhol vagy. Tudjuk, mindenütt vagy, bennünk, s rajtunk kívül. Nyújtsd karod, hogy tovább szolgálhasson e nép. Patkányunk van egy, hazánk is csak egy. Patkányunk van kettő, hazánk van egy. Patkányunk van három, hazánk csak egy. Patkányunk van négy, hazánk van hazánk. Patkányunk van öt, hazánk, hazánk. Patkányunk van hat, hazánk, mindenünk. Patkányunk van hét, haza, haza. Patkányunk van 1007, hazánk meg csak egy. Kánisz, patkánisz, takarodjatok el. Hazánk, ez az egy. Istenem, Atyám, Atya, Fiú, Szentlélek, Úristen, boldog Isten, nagy Isten, Isten Anyám, engedjétek, hogy így legyen az örök Istennek. Ámen. Mécs László, a királyfi három bánata. Amikor születtem, nem jeleztek nagyot messiás mutató különös csillagok. Csak az anyám tudta, hogy királyfi vagyok. A többiek láttak egy síró porontyot, de anyám úgy rakta rám a pólyarongyot, mintha babusgatná a szép napkorongot. Maga adta nékem édessége tejjét, úgy ajándékozta anyasága tejét, hogy egyszer földnek bennem kedveteljé. Isten tudja honnan palástot kerített, aranyos palástot vállamra terített, fejem fölé égszín mosolygást derített. Ma is úgy foltozza ingemet ruhámat, ma is úgy szolgál ki főzi vacsorámat, mint királyi ember királyi urának. Amerre én jártam, kövek énekeltek, mert az édesanyám izent a kövek. Szívemet előttem előre követnek. Amíg ő van, vígan élném a világon. Nem hiányzik nekem semmi a világon. Három bánat teszi boldogtalanságom. Az egyik bánatom. Miért nem tudja látni egymást a sok ember, a sok-sok királyfi úgy, ahogy az anyjuk tudja őket látni? Másik bánatom, hogyha ő majd holtan fekszik a föld alatt virággá foszoltan, senki se tudja majd, hogy királyfi voltam. Hogyha minden csillag csupa gyémánt volna, minden tavaszi rügy legtisztább gyöngy volna, kamatnak is kevés, nagyon kevés volna. Hogyha minden folyó lelkemen átfolyna, s ezer hálomalom csak zsolozsmát mormolna,
Az én köszönetem így is kevés volna. Hogyha a Föld minden színmézét átadom, az ő édességét meg nem hálálhatom. Ez az én bánatom. Harmadik bánatom. Szabó Lőrinc, Sun Wukong lázadása. Mikor Sun Wukong, a majmok királya, kit kőtojásból keltett ki a vénföld, ég, nap és hold különös szerelme a gyümölcsök világok szigetén, kit kőtestét mozogni tanította, s viharként szállni a felhők felett, és megtanult minden ember fölötti varást és titkos bölcsességeket, ki hős vezér és szent remete volt, szívében mégis fenevad maradt. Feldúlta a halálvárosát, és megette az égi barackokat, az istenek eledelét, hogy ő is örökké éljen. S lett mindenható, kinek rőt fején a villám kicsorgult, s ki már-már isten volt, de lázadó dühében a legfőbb trónt követelte. Leverte az égi seregeket, a menny ura a célok is erények, bénultan nézték, miként közelek. Mikor Sun Wukong már a trón előtt állt, és már senki sem moccant ellene, jött Buddha, és szelíd virág kezével intett, hogy fegyverét tegye le. Ki vagy te, jápor? Árult el a vadszörny, akitől a mindenség reszketett, s Buddha felelt, a béke és a jóság, és azért jöttem, hogy megfékezzelek. Nagyszerű, bókolt Sun Wukong, de Buddha szólt, vigyázz! Még nem sejted, mit tudok. De se, hogy én mit, válaszolt a szörny, és mellét verve meséli kezdve, hogy a te jutat kavarja szigonyával. Eldicsekedett, hogyan győzte le a földet, eget, az állatok és fák szellemét, s a halál fekete könyvét széttépve, hogyan lett halhatatlan, s a titkos tudást miként szerezte meg. 18 000 mérföldet repülök, mondta, s ha csak egy bukfencet vetek, átváltozok 72 féleképpen, és lehetek millió óriás. Ma már én vagyok a tökéletesség. A menny urához fordult, senki más, bömbölte, senki nem állhat fölöttem, legkülön vagyok, a trónt akarom. S Buddha felelt, tiéd lesz, ha győzöl még valamin, az én hatalmamon. Utasd meg, kivérsz-e törni innen, túljutsz-e rajta, mit a tenyerem? A bukfencet kivisz belőle, nyertél. Ha nem, te fogsz engedni, én nekem. Tetszett az alkú Sun Wukongnak, őrült gondolta ez a Buddha, a keze alig nagyobb egy lótusz levelénél, igazán játék végezni véle, gyerekjáték, gondolta, s vigyorgott. Na jól van, lássuk, ki győz, te vagy én? Felemelkedett a levegőbe, s megállt nevetve, Buddha tenyerén. Készen vagy? Készen. Hát akkor rajta. Egyet ugrott, már messze szállt, eltűnt a szörnyetek. Iharzott, mint az ördög motolla, úgy hányta-hányta a bukfenceket. És repült és hömpölygött, mint a szélvész, mindig gyorsabban repült, mint a fény, repült és forgott át az ős eónok csillagködök száz szigettengerén. Repült a tértől részegen, repül, mint az idő megállító gondolat, repült könnyű győzelmét végtelennel tetőzni, mit ráadásul kap. Repült, repült, s a végső űr határán egyszerre csak 5 roppant oszlopot látott, melyen minden világok végén vörösen az ég felé lobogott. Még egy bukfenc, s már ott volt és leszállt ott, ahol még nem járt senki sohasem. Lehasalt és fürkészve, vidáman nézett az érthetetlen semmibe, aztán fölkelt. Most megyek, mondta. Vissza, és én leszek a mindenség ura, de hogy itt jártam a nevemet, felírom ide a világ őrtornyaira, és csak ugyan felírta a középső oszlopra. Itt járt Sun Wukong király, s mert a szükség rájött, egy másik oszlop tövébe egyebet is csinált.
és indult vissza, repült, mint a villám repült, az űrbe, mint a néma fény, repült, forgott át az ős eónok, csillagvilágok szigettengerén. Repült, mint az idő megállító gondolat, repült, most visszafele a végtelenen át, megérkezett, egyké leugrott Buta kezéről, s rikoltott, na hát, ide a trónt, a világ végé jártam, s hogy ott jártam, ott hagytam látogatásom jelét. Utva ránézett, hosszan, szánakozva, majd lassan felemelte a kezét, és megszólalt. Te nyomorult majom, te barbár íz és erő szörnyetek, azt hiszed még végtelen hatalmat hadsz és önzés fűti, lebírsz engemet. Azt hiszed, ki tudtál szökni a kezemből? Hát nézz ide. Nézd a középső ujjamat! Itt járt Szumbu Kun király. Ezt te írtad. És nézd csak emitt a piszkot a hüvelykem alatt. És Szumbu Kun a tökéletes állat, kitől a legfőbb trón is reszketett. Látta, hogy minden erőnél erősebb a türelem, a jóság. Megijedt és szökni próbált. De Buta lefogta, egy hegyet tett rá, íméletesen. Most itt maradsz, gondolkoz ezer évig, s ha új szíved lesz, befogad. Amen. Sos Ervin, ő, én és Libagár. Itt vagyok neked én, mondta a kislány, 3,5 éves. Itt vagyok, és rajzolunk ketten vonatot, csizmás kandort, Pinokkiót, nagy halat meg, kereket se gombocskát. Itt vagyok neked én. Melléd ülök, ha tévét nézünk, és odahajtom a fejem. Aztán elmondod a 3 csillag meséjét, és gyönyörű szappanbuborékot fújok, hogy felrepülhessenek az égre, ahol a holdacska sétál. Itt vagyok neked én, mondta a kislány, 3,5 éves, és megkínált egy rágógumival féltett kincsei közül. A libogát is idehozta, hogy 3-an legyünk, és akkor hiába ijeszget minket hókuszpók meg a nagyvarázsló, mi erősebbek vagyunk. Én, ő és libogát. Karinti Frigyes, nihil. Utoljára még elmentem volt szeretőmhöz, és beszélgettem vele a lépcsőházban. Bementünk, mert kint nagyon fújt a szél, és kemény csöppek estek. Végleg elbúcsúztunk, már nem szeretem. Aztán lementem a Rottenbiller utcán, vettem gesztenyét, de nem tudtam lenyelni. Találkoztam Bíró barátommal. Bíró beszélt a neoimpresszionizmusról, én mondtam, mindent abba kell hagyni. A művészetnek ne legyenek korlátai. Se ütem, se vonal, se szín. Vagyis az a művészet, amit az ember gondol. És ha nem gondol semmit, az is művészet. És ha csak érez valamit, az is művészet. És ha neked nem, hát nekem. És ha neked ez nem képez művészetet, kedves Ernő, hát akkor nem művészet. Nem is az a fontos, hogy művészete vagy sem, nem az a fontos. És ha ez nem művészet, hát nem az. De akkor nem is kell művészet. Mert az a fontos, hogy figyeljenek az emberek, és jól érezzék magukat. Bíró dühösen ott maradt az utcán, meg bementem egy kávéházba. Akkor egy szélroham jött veszekedve, és bevágta az ajtót. A szélnek mondtam egy gorombaságot, kávét ittam, és olvastam egy lapot. Valami cikk volt a versköltészet céljáról, de nem egyeztem meg vele. Ja, igaz, a lépcsőházból lejövet, még ott volt a szeretőmnél, arra gondoltam, hogy most meg kellene dögölni és kiölteni a nyelvemet.
Simonyi Imre, ha jössz szívem. Ha jössz szívem, a réten át gyere. Aztán fordulj a nyárfasor fele, aztán felémlejtésű hajlamon ereszkedj le a szelíd hajlaton. Nézd, nem a domb, a kétely meredek. Ám azon túl már föld közel lebeg az ég, egünk, csak üzzelmes világ vásznába törli izzadt homlokát. Hát arról jöjj, hol ábránd és való játékekével egybeszántható, s telekönyvezettek a mániák. Ha jössz szívem, a rozsvetésen át gyere. Tudod, ahol a gyalogú talpunk alól az árokba gurult, és egyirányú ösztönöd alatt megnyílt a szertágozó tudat benned, és alázuhantál. Ám de én fönnakadtam egy szilvaág hegyén, és azóta nyársán immár nélküled forgat az özvegyült önkívület madárijesztőként. Lásd, az vagyok. Gyűjtsd kosarakba a kendermagot, a hiányokban elpergetett időt, és szórd elém egy éhes délelőtt, hadd szemelgessem jó ízet íven. Ha még egyszer jössz, így gyere szívem. Meg úgy, hogy mard belém magad erős foggal, rögeszmébe az eszelős. Aztán folytogass oly puhán, mint egy nyárvégi lusta délután. Aztán egy véraláfutásos alkonyon úgy jöjj, mint egy utolsó alkalom. Meg mint a suhogó sejtelem. De ön és közveszélyes éjjelen. Ha jössz szívem, a réten át gyere, aztán fordulj a nyárfasor fele, ám onnét oldódj az időbe át, terjedj, mint a százados babonák, és én elhiszlek. Zúdulj, mint vadvizek e mosdatlan világra. Szelídebb sodrással pedig áradj én felé. Áradj, mint a jó illatú remény, mint a nyárfa erdő lehellete. Ha jössz szívem, de mesztelen gyerek. Tizennyolc éves lány verseit hoztam, Pap Viktória. Gyere, angyal! Gyere, angyal, mert szükségem van rád. Érezni szeretném a kezed bársonyát, ahogyan lágyan fáradt arcomhoz ér. Oly szelíden, ahogy a sóhaj útra kér. Gyere, és hozd el szívembe a fényt, meggyötört lelkemnek adj újabb reményt. Gyere, és suttog nyugtató szavakat, míg bennem a bánat végleg elapad. Gyere, hogy láthassam szelíd mosolyod, melyből a szeretet fénye rám ragyog. Gyere, és maradj itt addig velem, míg a lelkem megnyugszik, és visszatér a hitem. Míg végre én is elhiszem, hogy az élet még szép is lehet, s hogy a szeretet győzelmet arathat, a rút halál felett. Ilinszky János egy szenvedély margóján. A tengerpartot járó kisgyerek mindig talál a kavicsok közt egyre, mely mindöröktől fogva az övé,
és soha senki másé nem is lenne. Az elveszíthetetlen Markó Lásza egész szíve a tenyerében lüktet. Oly, egyetlen egy kezében a kő, és vele ő is olyan egyedül lett. Nem szabadul már soha többé tőle. A víznek fordul, s messze elhajítja. Hangot sem ad a néma szakítás. Egy egész tenger zúgja mégis vissza. Arti Nagy Lajos, hol a hazanzák? Hezit állok, más nem tehetek. Egy originál haza ötlet hiányzott péntek éjszaka. Az égbolt, tüstös, lomhakot lett, szállongott rím és vérszaga. Elmentem és megyek haza, de hogy hová, az fel nem ötlött. Fáradt agyam a fellaza memórián át kikönyötlött. A Duna csak folyt és plaza, folyott le rajta kurd, török, lett, múlt és jövő híghal, maza. Folyott le szerzett és örök lett, elmentem én hová haza, s a rímkedvéért negyedöt lett. Ezernyi fajta népbe többet, de hegyke elmebajsza áll. Láttam egy szónok ordibál, csak keze van, mit égbe lökhet, mert bár a múlt merő örök lett, miért, hogy sorsa így fatál? S csörgőként rázva csontos öklét, azt hiszi, megdeterminál. Ha a nyelvel és ha a felesel, ha kóla lájt, ha langymelasz, ha pótkávé mit teleszel, kenyérrel nénikém tavasz, ha egy fogaddal megeszel, a nyammogásod is vigasz, ha feldobott kő leszel, ha óvatlan vagy, épp ravasz, s mondjuk puf, és rámesel. Hazám, hazám, te mol, te shell, te szép aranypalász Vegas, tiéd vagyok, bármit teszel. Te hozzád mindenem ragasz, kodik és adik. Mentem haza, s a haza hol van? Halkan szuszogtak kinn a fák, álltak, mint ágyúk, huzagoltam és szétágyúzták az éjszakát, a rim kedvéért bandukoltam. Sőttek vélem szembe holtan kockacsaták vén ászai, aranypufajka rajtuk, könnyű, vattás, itt minden éjjel hídavatás. Az én hazám kopott kabátú, de nékem zizzenő jogging. Szemében egy-egy szívlapát bú, csuklik kicsit, kicsit meging, a forma rácsán rendre átbú, bár össze kéne tartanom, a szertelóbált kezű lábú, de hazafias tartalom, mit illenék kiköltenem. Hazám, hazám, te min? De nem. Engem a látvány meghazáztat. Én városom megkönnyezem. Budapest, mint egy nyári lázhat és lázmérővel szúr szemem. Mint szerteszort, lágy pislogás nézlek higanygőz partidon, de százszor összejárt kamás, mennyit kibír egy versidon? Csámpás rímecskék, mennyi ökrét, s mennyi repként, limlomot? Miért kádmélyi szűrcs öröklét rossz lefolyóján elfolyott, vagy most folyik le rajta épp, titá, titá, mondjuk ez csak töltelék. A péntek éj most foszlad át, keletről bordó kombiné, tolnak egy rózsaszín ladát az utcán zombi és zombiné. Mivel a zombi készüléke tök lemerült vecsés alatt, és erőltetett feltöltése leszívtané ki a ladat. Hazám, kiírtam már magam. S ha olykor dinnyehény nyomán verses roban megúsztattam, novel kéne inkább, s román, s ha éppen novel, félig román, vagy talán egészen az, lírám szájában édesül az étel. Két szék között az már igaz. Mire megy gyémán tengelyével, ki nem nyugodhat egy lován? Hazám, te szép vezérfonál, ne hidd, hogy elveszítelek. A hajnal már a sarkon áll, a köztisztasági munka kezd, elszódalolt egy évtized, és bár törmelék az lenne még, mi csattogott volt, hévtüzed, akár a gáz, dünnyögve ég, dünnyög a lumbágós derék, a század kisé megtized. Kevesebb lend, és több kerék, s nátótag lettek islerék.
Az éjjel bársony neszkafék. Hűltek az utcán, két csapott kanál és tejpor származék, rányítottam a vízcsapot, ki ínyenc, aztán fölsikolt. De lassabb volt a gáz, mint a kávévíz, csak tapsikolt, és dongott, mint a jázmin. Szellőzködött a nagy melegben, míg odva mélyén elsimedve morgott egy nyelvi mű miatt. Morogjon, aki buksi medve, édes hazám, nevet szíved. Szabó Lőrinc, szeressétek a gyermekeket. Fák, csillagok, állatok és kövek, szeressétek a gyermekeimet. Ha messze voltak tőlem, az alatt eddig is rátok bíztam sorsukat. Én hozzám mindig csak jók voltatok. Szeressétek őket, ha meghalok. Tél, tavasz, nyár, ősz, folyók, ligetek, szeressétek a gyermekeimet. Te homokos, köves, aszfaltos út, vezesd okosan a lányt, a fiút. Csókolt helyettem szél az arcukat, fű, kő, légy párna a fejük alatt. Kínáld őket gyümölcsel, almafa, tanítsd őket, csillagos éjszaka. Tanítsd, melenges, te is, drága nap. Csempész zsebükbe, titkos aranyat. És ti mind, élő és holt anyagok, tanítsátok őket, felhők, sasok, vadvillámok, jóhangyák, kis csigák. Vigyázz reájuk, hatalmas világ. Az ember gonosz, benne nem bízom. De tűz, víz, ég, s föld igaz rokonom. Igaz rokon, hozzátok fordulok. Tűz, víz, ég, s föld leszek, ha meghalok. Tűz, víz, ég, s föld, s minden. Szeressétek, akiket.